Jó napot kívánok, Bolgár György vagyok, ez itt a 10, amelyben 10 kérdést teszek föl meghívottamnak, aki ezúttal Andrei Goodfriend, a budapesti amerikai nagykövetség egykori ügyvívője. Jó napot kívánok! Jó napot! Ez a műsor, amelyben 10 kérdést teszek föl az interjú alanynak, általában magyarokkal készül, nem olyan külföldiekkel, akik nem beszélnek, bár sokat értenek magyarul. So this interview is regularly made with Hungarians who speak Hungarian, so it should not be translated into English and vice versa. But you understand quite a lot of Hungarian, but you don't speak fluently. Do I understand that right? That's right, igaz. Yeah. I could speak Hungarian, lehet beszélni magyarul, but I don't think that I would be able to say clearly what I want to say. Igen, szóval beszélhetne magyarul, de nem tudná pontosan, világosan elmondani azt, amit szeretne. Úgyhogy the reason we are here is this book, which you wrote together with András Sándor Kocsis, the publisher, whom I just talked to, and it's a very interesting exchange of views on the state of the world politics, political philosophy and so on. So ez a könyv, amelyet közösen jegyeznek, ez egy nagyon érdekes, mondjuk, véleményváltás arról, hogy néz ki a világ, milyen a világ állapota, hogyan tekintünk rá, és hogyan tekintenek rá. Why were you attracted to this kind of trip? Because it's a trip of different thinking, different backgrounds, different views of the world, and it must not have been very easy for a former diplomat to engage in it. Szóval mi vonzotta önt ebbe az eszmecserébe? Nem lehet egy mindennapos dolog egy diplomata számára. What was the reason you were attracted into all this? I think that this is exactly the type of thing that a diplomat, a good diplomat, should be able to do. It should interest diplomats to try to bridge cultures and to be able to explain their perspective. And in this book, I have a clear perspective, and I've tried to make sure that it's understood that this is my perspective as someone from the United States. Szóval ez a diplomaták számára bizonyos értelemben természetes, hiszen nekik éppen, hogy különböző kultúrák között, különböző nézetek között kell óvatosan eljárniuk, vagy tevékenykedniük, kifejteni bizonyos véleményeket, elfogadni másokat. Szóval ebből a perspektívából indult ez. So it's natural for a diplomat in a way. Tehát természetes egy diplomata. So yeah, András sent me his opinion about society, about the role of humanity in shaping the future. András elküldte az ő véleményét a társadalomról, az emberiség állapotáról, hogy milyen állapotban, milyen formában vannak, hogy alakul ez. He asked for my opinion. It was interesting to read this opinion that he had put a lot of work into, and so of course, as another human being, I thought I will answer it. Sok munkát tette bele, hogy kidolgozza ezt az ő álláspontját, vagy világlátását, világképét, és ezért megadta a megfelelő választ, és and you put also a lot of work into it when answering all this. Tehát ön is sok munkát tett bele, hogy megválaszolja. It's like the conversation between you and me right now. You asked me today. It's not as much work as writing a book. It's not work. It's something which I enjoy doing, and writing to András was also something that I enjoy doing, just like I'm enjoying. Azt mondja, hogy ez ugyanolyan munka, mint amit most folytatunk, hát egymással kicseréljük a nézeteket. Mondtam, hogy ez nem munka,
Mert azt mondta, hogy hát az se volt munka, tulajdonképpen ez egy érdekes eszmecsere, a nézetek kicserélése, és most folyik szintén egy ilyen, meg a könyvben is természetesen, illetve e-mailekben. Szóval hadd folytassam a legelején. Let me continue with the beginning, at least for us. Because it was not the beginning of your diplomatic career when you were here as chargé d'affaires in the US Embassy. You served in many places in the world before, but we learned that there was an Andrei good friend in Hungary at the US Embassy. Who is that guy, and why has he become a public enemy of the Orbán government? Szóval nem az ön itteni budapesti megjelenése volt a kezdet, mert nagyon sok helyen szolgált a világban előzőleg, korábban is, hanem hát egyszer csak megjelent itt számunkra ismeretlenül, és aztán váratlanul az Orbán kormány egyik közellenségévé vált. So, public enemy number one nowadays. You are not forgotten, but the previous American ambassador, David Pressman, has pushed you from this position, number one public enemy. He has become the real public enemy of the Orbán government. Szóval Pressman nagykövet letaszította őt erről a székről, hogy első számú közellenség, mert ő lett az Orbán kormány nagyon gyűlölt és nagyon támadott ellensége, ellenfele. But why was it you about 10 years ago, in 2014-15, that you became some kind of an enemy? Why? That's really up to the government here to explain, because when you... Well, they are waiting outside to answer my question. Azt mondja, hogy ezt a kormánynak kéne megmondani, hogy miért lett ő közönség, mondom, itt várnak kint az ajtó előtt. Ők lesznek a következők, but not. Because when I was here, generally, I didn't attack the government, and I didn't really speak a lot about Hungary's internal affairs. Instead, what I talked about were shared values. And among those shared values is the role of civil society, the importance of openness, the importance of not having corruption within government, without talking specifically about the Hungarian government. But the Hungarian government took these as criticisms, and it also had, I think, people thinking that I must be talking about specific things in the Hungarian government when I was discussing civil society. And there were specific things that we discussed later, but first it was about our shared values. Igen, tehát ő igyekezett nem konkrét politikai kérdésekről beszélni, nem olyanokról, amelyeket a kormány csinált vagy nem csinált, hanem általánosságban hozott föl bizonyos kérdéseket, a civil társadalom szerepe, civil szervezeteké, korrupció, hogy ez mennyire nem jó egy demokratikus társadalomban, vagy semmilyen társadalomban, a nyíltság. Szóval ezek olyan általános értékek, amelyek össze kellett volna, hogy kössék az Egyesült Államokat és Magyarországot, mint ugyanannak a szövetségi rendszernek a részei. De ők mégis konkrétan értelmezték ezt, mint valamiféle kritikát velük szemben. But of course you didn't say that the Prime Minister was corrupt or his ministers were corrupt. But there was something in it. They could understand it like this. If the American chargé d'affaires is speaking about corruption in Hungary, that must have something to do with us. Tehát ők értelmezhették úgy, hogy hát ennek valami köze kell, hogy legyen mi hozzánk is. We can look at a timeline. The first statement that we issued from the embassy shortly after I arrived was about the bust of Horthy near Szabadság tér. Igen, miután megérkezett, az egyik ilyen nagy visszhangot kiváltó lépés az volt, hogy megjelent a Horthy mellszobor a Szabadság térnél. And igen. Our statement was not about what a terrible thing the government was doing, but about what this represented in general, and that it's important for people who are respected to speak out about their own values and to speak against hatred.
which at that time this seemed to represent. Szóval nem közvetlenül a kormány lépését bírálták, nem címezték ezt a kormánynak, hanem általánosságban megállapították, hogy mit jelent egy ilyen szobornak az elhelyezése, mit akar ez jelenteni, reprezentálni. But was it your decision to come out with a statement like this, or it should have been approved by the State Department in the United States? Tehát ez az öndöntése volt-e akkoriban, hogy kiadjanak egy ilyen közleményt, vagy ezt jóvá kellett hagyni az amerikai külügyminisztériumnak is? It was a collaborative decision. Közös együttműködéssel hozták a döntést. We knew what was happening here by Sabhat Shakhter. In Washington, they could also see what was happening at Sabhat Shakhter, and we had a discussion about should we respond, should we say something, and in the same way that we were saying, that this joint statement, which was co-written by the embassy and by Washington, in the same way that we said that it's important to speak out against hatred. Igen. We did. Az volt a közös munka lényege, hogy természetesen itt a követségen látták, hát már csak azért is, because you were on Sabhat Shakhter, you are located in the Sabhat Shakhter, so it was quite close to you, tehát ott vannak az amerikai nagykövetség, ott van, nagyon közel volt, látták, de természetesen tudtak a szobor elhelyezéséről Washingtonban is, a külügyminisztériumban is, és elkezdték megbeszélni, hogy hogyan kell erre reagálni, és hogyan kell fellépni a gyűlölet ellen. Ez tehát egy közös munka volt, közös fogalmazás volt, mindenképpen egyeztetve a külügyminisztérium és az itteni nagykövetség munkatársai között. Now, one possible reaction from the government would be to say, yes, we agree that it's important for us to speak out against hatred, and the way that this bust was unveiled with the elements that were supporting it, they were giving messages of hatred, and we speak out strongly. Hát az egyik lehetőség lett volna a kormánynak, hogy azt mondja, igen, igaz, elfogadjuk ezt, mi a gyűlöletkeltés ellen vagyunk, és ilyen értelemben foglaltak volna állást, but they didn't. They didn't, and so they turned it, in a sense, into an attack about the government's approach. Tehát úgy vélték, hogy ez egy támadás a kormány ellen, though it was not a government decision to place that bust on Sabhat Shakhter, but they have accepted it. They probably were aware of it. They did not speak out against it. Nem beszéltek, vagy nem foglaltak ellene állást. And another statement that we issued a few months later was after the unveiling of the statue of the angel Gabriel being attacked by a German eagle. Aztán néhány hónappal később a szabadságtéri emlékmű, a Gabriel arkanyalos szabadságtéri emlékmű elhelyezésénél is megszólaltak. So we had recognized that there was a lot of division within Hungarian society, and many people, this was a provocative statue. Ez egy provokatív emlékmű volt, a magyar társadalom jelentős részét ez súlyosan érintette, tehát ők ellene voltak, és a kormány ennek ellenére felállította. And the government had proposed that there would be discussions about it prior to the elections, and then after the election they quickly unveiled the statue. Azt ígérte a kormány, hogy erről viták lesznek, megbeszélik, hogy kell egy ilyen, de a választások után szépen gyorsan, under the guise of the night. Yes, it was at night. Yeah, at night, nobody could have seen it, nobody could have been present. Tehát az éjleple alatt csinálták ezt, senki nem volt ott, senki nem látta, egyszer csak by the morning it was there. So our statement then was not again about the government specifically, but about the importance of consultations. The consultations, like the government had promised, in a democratic society when taking actions in order to keep the society in support of the government. Igen, tehát ez sem a kormány ellen irányult kimondottan vagy kifejezetten, hanem csak kvázi emlékeztették a kormányt arra, hogy egy demokratikus társadalomban egy ilyen kérdésben megkérdezik a társadalmat, vitát folytatnak le, ahogy a kormány is ígérte. But the relations between the US and particularly the US Embassy and the Hungarian government
have deteriorated. Yes, the more we spoke Romlottak ezek után the more we spoke about the importance of these values, and again then about civil society. President Obama gave a speech at the Clinton initiative about the value of civil society, and he highlighted that there were a number of countries where civil society was under threat. One of those countries was Hungary, and at that time there were raids against various civil society Obama organizations. elnök annak idején az úgynevezett Clinton kezdeményezésről szólva azt hangsúlyozta, hogy milyen fontos szerepet tölt be a civil társadalom, egy demokratikus társadalom életében, de van, ahol ezt nem veszik komolyan, vagy nem engedik működni, és az egyik ilyen rossz példaként sorolta föl Magyarországot is. So each thing was a discussion about values, about the values we share and that we thought we were trying to achieve together. But with each statement, tehát mindenképpen arra próbálták fölhívni a figyelmet, hogy közös értékeink vannak, ezeket a közös értékeket együtt kell, hogy képviseljük, és arra próbálták fölhívni a figyelmet, hogy ezek mennyire fontosak lennének. So each statement about a value that we were trying to achieve together became, in the eyes of many, an attack about a government that was not achieving those same values. Tehát közös értékek képviseletére emlékeztették a kormányt, amit ők támadásnak, ellenséges lépésnek fogtak föl. But there was actually the next thing was not a statement. Because statements were creating this. Következő dolog nem nyilatkozat volt, vagy állásfoglalás volt, hanem it was an action against specific people, hanem konkrét fellépés bizonyos személyek ellen, banning them from entering the United States. Right. Tehát megtiltották, hogy belépjenek az Egyesült Államokba. And so this we made no statement about it. We told the individuals that we were doing this. You didn't want to create a scandal about that. That's why. Well, we certainly did not want to create a scandal, but this was a visa decision. Ezt nem jelentették be, ezt a kitiltást. Megkérdeztem, hogy azért, mert nem akartak tudatosan valami botrányt kelteni, és ezért. Tehát velük közölték személyesen, de nem tették közzé. We said that we did talk with each of the individuals to explain or to tell them our decision and to say that they could discuss it individually with us because it was privately between the United States government and them. And we told the foreign ministry that we had taken this action, explained in general. A külügyminisztériummal is közölték, nem csak az érintett személyekkel, akiknek felajánlották, hogy beszéljük meg, hogy mi vezetett ez a lépéshez. Tehát a külügyminisztériummal közölték, but it was not open, it was not published. That's right. And then a week later, we received a call from Magyar Nemzet asking us to comment on a story that was going to be in Napi Gazdaság, I think it was, and that Napi Gazdaság was going to run a story that we were banning people from the tax ministry from going to the United States because the tax authority was investigating American companies. So egy héttel később a Magyar Nemzet kereste a nagykövetséget, hivatkozva egy készülő napigazdaság cikkre, amiben beszámoltak a magyar állampolgárok kitiltásáról, mégpedig az adóhivatalnál dolgozó magyar állampolgárok kitiltásáról az Egyesült Államokból, és hogy ez azzal lett volna összefüggésben, ezt kérdezték, hogy elkezdett az adóhivatal vizsgálni bizonyos amerikai vállalatokat. So we quickly prepared a response to Magyar Nemzet. Gyorsan adtak egy választ a Magyar Nemzetnek. That the story from Napi Gazdaság was wrong. Hogy a napi gazdaság sztoria nem igaz. But that we were barring entry to the United States to individuals, to people affiliated with the government who were involved in corrupt activity. Tehát nem azért tiltották ki őket, amit a napigazdaság írt, hanem hogy bizonyos tisztviselők korrupt
tevékenységet folytattak, és ez bizonyos személyekre vonatkozik. És ez a korrupció volt az oka, az indító oka, vagy a magyarázata ennek a lépésnek. Ugye? And so then that quickly became a very large story. Ebből aztán óriási sztori lett, vagy botrány lett. And we answered as many questions as we could, but because this was a private matter between us and the individuals, we never released names, and we did not try to make it a larger story than simply this was the még action we ezek could után take. sem hoztak nyilvánosságra neveket, és nem önök szivárogtatták ki ezt a történetet, magát, az intézkedést sem, hanem a napi gazdaság, illetve a Magyar Nemzet, szóval kormányhoz közel álló források adták ki. Nyilvánvalóan it was a counterattack against the US measures by publishing, by leaking out the story and creating a situation in which you had to defend yourself. Egy olyan helyzetet akartak kreálni, amiben önöknek kellett megvédeniük magukat. And what that did lead, though, to was people began to discuss corruption within Hungary. Many people, it was impossible to say there's no corruption. Every place has corruption. Sure. And yet, how was corruption being treated? Were there any people within the government that the government itself had identified and said, we have found that we ourselves have found corruption within the government, and we are bringing charges? I explained to the government that minden országban van korrupció természetesen, de a kormány úgy is reagálhat, hogy igen, mi is vizsgáljuk, adott esetben vádat is emelünk. They could have offered their cooperation with the US authorities, tehát felajánlottak volna azt is, hogy együttműködnek az amerikai hatóságok, but they didn't. They didn't offer cooperation, did they? That's right. I mean, they asked for the information that was the basis of... Ők az információt szerették volna megtudni, hogy mi az, amit az amerikaiak tudnak, és milyen alapon tiltották ki ezeket az embereket. And I explained at the time that there is a way to do this. It's not just to ask for whatever we have, but that if you are bringing charges against individuals, then under the MLAT treaty, the treaty between the United States concerning sharing of information for a legal investigation, if you are bringing charges, then you can make an official request through that treaty for evidence to support the charges that you are bringing. Ezeket az információkat is normális módon, az a normális útja, hogyha vádat emelnek ellenük, és akkor megkérhetik a hivatalos úton, hogy mik vannak, milyen vagy milyen bizonyítékok vannak arra, hogy ezek az emberek ezt és ezt követték el. Ez ennek a normális, vagy ez lett volna ennek a normális útja. Not only asking for information, tell us what you know about them. But they did just that. So if they were bringing charges, then through this mutual legal assistance treaty, the MLAT treaty. Kölcsönös jog se, ha tetszik, jogi együttműködés. But I don't believe that they ever brought charges or that they ever made a formal request. I can't be sure because I was gone. But if they did and made such a request, then they would have said so. Well, after a while, the then head of the Hungarian Tax and Tariffs Office or Tax Authority, Ildikó Vida, whom you met on Szabadságtér, and she asked for an interpreter. That was a legendary meeting between the two of you. Szóval Vida Ildikó az akkori adóhatósági elnök, az adóhivatal elnöke találkozott André Gutfrenddel a Szabadságtéren, és aztán tolmácsot kért, mert voltak bizonyos problémái. A lényeg az, hogy később ő már nem lett, vagy már egy idő után megvált az adóhivatal elnöki poszttól. We don't know why was there a change at the head of the tax office. Anyway, she didn't remain there for too long. But we don't know, even now we don't know whether there was anything
she had to do with corruption. She was banned from entering the United States, tehát őt is személyesen, mint kiderült, eltiltották attól, hogy belépjen az Egyesült Államokba, de a mai napig nem tudjuk, hogy mik voltak azok a konkrét dolgok, amelyek miatt ő korrupciós ügyekkel került valamilyen összefüggésbe. So you didn't publish it, and the Hungarian government didn't either. So we don't know. We are in a dark room, and we don't know anything about the past of Ildikó Vida. This was, as I said, this was a visa matter. There are many people who apply for visas to the United States and whose visas are denied. We do not make a public list of those names. That's private between us and the individual. If a person thinks that that denial was not justified, then they should come to us and present. We would say what we think, and they would present their reasons for why it's not justified, and there might be a new decision. But in this case, I mean, the information was fairly strong, but neither she nor others came to challenge the information. Szóval ezeket a vízaügyeket úgy lehet intézni szabályosan, hogy az illető, akitől megtagadják a vízumot, a belépést, az ezt kifogásolja, elmegy az amerikai nagykövetségre, felsorolja az érveit, a tényeket, megpróbálja vitatni azt, amit ellene felhoztak, de ez soha nem történt meg sem Vida Ildikó esetében, sem a más az országba való belépéstől eltintott személyek esetében. So that was an interesting story, but in the minds of some Hungarians, there must be some kind of a connection between those stories and the quite recent story of Antalt Rogán, member of the Orbán cabinet, the Orbán government, who was not only banned from entering the United States, but was put on a list, on a sanctions list, by not the State Department, but rather the Department of Treasury. And then some months later, but that happened in the last weeks of the Biden administration, and some 3 months later, after President Trump took over, he was removed from this sanctions list, although it was not publicly told or announced that he hasn't committed anything. It was just a simple measure. He's not anymore on that list. How can someone, an important person in a country's political institutions, and one of the chief or major, very important members of the Orbán cabinet, can be put on a sanctions list like that? There must have been some serious, not only charges, but proofs against concerning his activities, I presume. But is it that? How is the procedure? Hogy kerülhet egy Rogán Antalt erre a bizonyos szankciós listára, amire a Biden kormányzat végén került, és amiről a Trump kormányzat 3 hónap után levette, anélkül, hogy megemlítette volna, hogy Rogán Antalt nem követte el azokat a cselekményeket, amelyeket felróttunk neki. There are similarities and differences between. Vannak hasonlóságok és különbségek. When I was here until 2015, the global Magnitsky Act was not in place. 2015-ig, amíg ő itt volt, ez a úgynevezett globális Magnitsky törvény, amelynek alapján Rogánt föltették erre a listára, még nem volt érvényben, tehát nem, it was not applied internationally. Right, I mean it was not, it didn't exist. Didn't exist, még nem létezett. So at that time in 2014, we used the tools that we had available, which were simply, was an executive order from George W. Bush, about barring people from the United States under visa. Amit tehát annak idején például az adóhivatal emberei ellen alkalmaztak, az egy elnöki rendelet volt George W. Bush részéről, ami lehetőséget adott, hogy járjanak el ilyen emberekkel szemben. Nem volt egy speciális törvény erre. So that was a visa action, which was why we could not release names, because it was ezért nem lehetett neveket sem nyilvánosságra hozni. But the Global Magnitsky Act is
a sanction. It's different. People talked about... De ez a Magnitsky-ról elnevezett törvény, ez viszont ez a szankciós lista, ez viszont megnevezi az embereket. That's right. It's the visa denials or barring these people from entry was purely about visas and was private. A víza elutasítása az egy kvázi személyes ügy, azt nem hozhatták nyilvánosságra. The Global Magnitsky Act, it is something which sends a big message. It's a sanction against an individual, but in a way that makes that individual and anyone who interacts with that individual known, so that companies don't do business with this person. Igen, tehát itt viszont ennek a törvénynek az alapján megnevezik azt, és megpróbálják lehetetlenné tenni, hogy az a megnevezett személy különböző kapcsolatokat építsen ki, because he's on the list, mert ott van a listán. That's right. It's not just about... Nem lehet névtelenül. It shouldn't be anonymous. That's right. It's not about just not letting this person into the US, but also about not permitting banks to... Prohibiting their financial activities. Megtiltják az ő gazdasági, üzleti, pénzügyi tevékenységet. And the reasons for it are made more public as well. So I think that the justification, at least the text, not all the supporting evidence, but the text of the justification for putting Rogán under those sanctions was made public. Igen, hogy milyen alapon teszik oda föl, azt nyilvánosságra hozták. Nem a konkrét dolgokat, aminek alapján, de azt, hogy milyen alapon teszik, vagy tették őt föl a listára, ez nyilvános volt. And then a person can be taken off the list. Le lehet őt venni, vagy egy ilyen rátett szemét le lehet venni a listáról. By the Department of Treasury. A pénzügyminisztérium részéről. Or by Congress. Vagy a kongresszus, because a törvényhozás részéről. Congress passed this law. Mert ezt a törvényt a törvényhozás, a kongresszus hozta, tehát ők le is vehetnek valakit erről. Or by the president. Vagy az elnök is megteheti. And if the Department of Treasury takes him off the list or takes someone off the list, they will usually spell out the reasons why. Ha a pénzügyminisztérium vesz le valakit, akkor elmondja, hogy milyen érvek, milyen tények, minek alapján döntöttek így. But this appears to be a presidential decision. De ez úgy látszik egy elnöki döntés volt. And there's not much reason given for it. És nem adtak igazából magyarázatot. Except that it's in the interests of the United States. Csak azt, hogy ez az Egyesült Államok érdekében áll. So that does not say that the information was not correct. Nem azt jelenti, hogy az információ, aminek alapján fölkerült, nem volt korrekt. But that it's not in the interests of the United States to have this senior person from the Hungarian government under American sanctions. Hanem az Egyesült Államok érdekében áll az, hogy ez a magyar kormánynak ez a vezető tagja ne legyen tovább rajta ezen a szankciós listán. I see. Finally, how do you view the state of the world? Well, you cannot finish the answer for that, but how do you view the state of the world now, and within that the American-Hungarian relations, the especially good and exquisitely good Hungarian-American relations since President Trump and his unbelievable activity inside and outside the United States. So as an experienced diplomat who have followed the events of the world and has taken a part in forming policies of the United States in different places, including Hungary. So how are you watching this? What the hell is happening? Szóval hogy nézi a világot és Amerikát és az amerikai-magyar kapcsolatot? Mi a bánat történik itt? Some of that is discussed in the book that we put together. A könyvben is megvitatják Kocsis András. Because my belief, and I said this when I was here as well, is that it's up to the citizens of a country to shape the future of their own country. Az országok polgárainak a dolga az, hogy ők formálják az országuk jövőjét, és milyen irányban tartson.
This is one reason why generally I talked about the values that we support and the role of civil society, the role of citizens. Ezért is hangsúlyozom mindig az emberek szerepét, a polgári, a civil társadalom szerepét, mert az ő kezükben van a formálása a jövőnek. So right now, we can look maybe 6 months into the future, a year into the future, but we have the present has been determined because people made choices in the past. Tehát előre láthatunk valamennyire fél évre vagy egy évre, de hogy mi történik, azt végül is az emberek döntötték el a saját szavazataikkal a közelmúltban. So it is, by the way, a responsibility of the American voters who voted President Trump into his office again. Tehát az ő felelősségük, őt juttatták ismét az elnöki székbe. So when I was watching the elections in the United States and seeing that one of the candidates had been convicted in court, that one of the candidates was charged with corruption, charged with cheating against the government, charged with assaulting women, charged with so many different things. It was not as if these are secrets. These were things that are well known to the public, and yet the public made a choice. And Americans sort of wake up to that. But you have to live with that, and the whole world should live with that. And in Hungary also, the government that is here now. Just a moment. Tehát amikor az amerikai publikum, a közönség, a választók eldöntötték, hogy kire szavaznak, ők tudták nagyon jól, hogy az egyik jelölt, nagyon diplomatikusan fogalmaz, de önök tudják, kiről van szó, az egyik jelölt egy elítélt bűnöző, korrupciós vádak alapján is folyt ellene eljárás, nőkkel szembeni erőszak miatt is, több ítélet is volt ellene, és ennek mind tudatában voltak, mégis neki szavaztak bizalmat. Ez nem volt eltitkolva, ez nyilvános volt, lehetett erről tudni. And here too, és itt Magyarországon szintén. People have made choices in the past. A magyar választók is választottak, döntöttek a múltban. Which have led to the type of government that exists és today. oda jutottunk, ahova jutottunk, de ez az a magyar választó, a magyar közönség, a magyar társadalom bizonyos többségének a döntése volt. So if we look a year into the future, the question is not simply as if we are aliens on another planet looking at Earth and wondering what's going to happen Tehát there. nem azt kell nézni a jövőben vagy közeljövőben, hogy na, hát ez valami idegen társadalom az űrből jött, és na, mi fog itt történni? But we are part of it. We are participants. Tehát mi résztvevők vagyunk. So the question should also be, what are we going to do now? Mit csinálunk most? What do we think now? What kind of future do we want? And how do we achieve that by taking actions now? Milyen helyzetben vagyunk, milyen jövőt akarunk magunknak, és mit akarunk, és hogyan csinálni, de milyen lépéseket vagyunk készek megtenni most. That's right. So that's, if people act in a way that will bring change, there will be change. Hogyha az emberek akarnak változást, és hajlandók is tenni érdekében, akkor lesz változás. And if people stand back and let the future happen, ha az emberek hátralépnek, vagy félrenéznek, akkor a történelem majd megy magától, de függetlenül tőlük. That's the meaning of the title. Ez a könyv címének a jelentése is. You're drawing from megmutatom megint. Drawing from Attila József and his vision or his discussion of a diamond axis, which if it bends will break, and I think he has a lot of despair, sees the future. József Attila, amikor a gyémánt tengelyről és annak eltöréséről beszél, kétségbe esett hangulatban írta ezt. And if you just let things happen, perhaps it will break and things fall apart. Lehet, hogy eltörik és minden széthullik. But if people recognize that we can change the future. That az emberek felismerik, hogy mi megváltoztathatjuk a jövőnket. That we can bend this diamond axis. És meg tudjuk hajlítani ezt a gyémánt tengelyt. In a way
that will shape it rather than bend it, ami rather than break it. Formálja, kicsit változtatja, de nem töri el. És ez rajtunk múlik. Andrei, good friend, thank you very much you were here. My pleasure. Nice to see you again. Köszönöm szépen. Köszönöm.